Ha én egyszer ide leülök, akkor nem megyek el többet. Vallatni akarsz engem? Nem, csak az indukcióról mit tetszik tudni? Bevallok mindent, hallod? Mindent bevallok. Na. Ha bár nincs, semmi olyan dolgom nincsen, amit kéne nekem. Kamera indul? Indul, már megy. Hol a kamera? Itt van a kezemben. Hát anélkül nem megy, hát a fény az kevés. Nekem az kevés. Már úgy mondom, hogy hozzám képest kevés. Na Sanyivá, mit tetszik tudni az indukcióról? Mit mondjak neked? Most várok egy aranyos, kedves barátomat. Most őt várom. Mit gondolsz, miért vagyok itt? Tegyük fel. Aha. És akkor elmondom neked azt, hogy van még egy olyan világ, hogy ahol nekem létezik még valami, érted, van. Az egy olyan világ, hogy ezek, amik hát nincsenek is csillagok, de ha lennének is még kevések hozzám képest, na, akkor így mondom. Hogy még nagyon kevesek, tudod? De ugyanaz, de akkor ez megy? Megy, már rég. Mi megy? A fény megy csak. Dehogy is, megy az egész, ott van a túl. Mi? Jaj, látom. Ma megy? Oké, na. És akkor, hát még annyit hozzá, hogy becsüljétek meg igaz, hogy nem egy olyan, jaj, de nagyon most ez a helyzet, de az ifjúság az örök marad, az ifjúság az örök marad, tudod, az ifjúság az mindig az, aminek teszitek, amivé teszitek ti magatok. Ez az egészben a legfontosabb. Hogy most én ezt mondom? Hát azért mondom, mert én már voltam, ti meg most vagytok. Ez a legfontosabb az egészben. Én mikor felismertem azt, hogy mit jelent az, hogy az univerzum, mit jelent az, hogy a Einstein-től tudom A-tól Z-ig, végig mindentől. Mert akartam, tudod? Mert eljutottam odáig. Csillagász? Ti majd, ne, az asztrológia az egy másik világ. Az csak egy, tudod mennyi? Egy nagyon pici. Akkor mondok neked még valamit, hogy ha ott elkezded, ez úgy működik ez az egész dolog, tudod, hogy mint bármi, hogy legalábbis nekem úgy működik. Hogyha te belekezdesz valamibe, legyen Arany János, Petőfi Sándor, csak érted, így Kosztolányi, vagy mondjam tovább? Nem. Kikeresed a lexikonban, vagy valahol kikeresed. Ott leírnak neked valamit. Tehát egy adott valamit leírnak. És mikor te ott fönnakadsz egy szón, azt megkeresed hát ha megkeresed. Érted? A másik lexikonban. Ott megint írnak rólad ennyit meg ennyit, ott megint van egy szó, vagy kettő, vagy három, és akkor megint mész tovább, érted? Mész tovább. És így gyűrűzik, ezt szerettem volna mondani, érted? Hogy nem tudsz ebből a körből, hát már ha érdekel téged, érted? Akkor nem tudsz ebből a körből kijönni, mert egyszerűen csak mindig jössz két-három szó, megint, érted? Jönnek a tibeti jóga, én végigcsináltam az egészet. Látszik rajtam? Hol van Na, ezt megcsinálod? Na, rakd össze. Hol van? Én megcsinálom. Meddig ér le a kezed? Meddig? Teljesen. De úgy, hogy nem hajlik a térdet. Figyeltél, igaz, hogy figyeltél? Te figyeltél a legjobban. Figyeltem. Na, nem hajlik be. Nézd meg, hol van a kezem? Nézd már meg, hol van. Itt. Nézd meg.
Látod, hogy hol van? Igaz, hogy hol van? Hát volt föl. Ha? Na, Hát ennyi. például. Ennyi. A másik az, hogy mikor, figyelj, mikor azt mondja neked, hogy de most már tényleg meg kell innom egy sört, hallod? Jó. De azt vedd föl, egy sört. Jó. Hát ki van kérve, ott van az asztalon nekem. De például. Mert egy bázis állapot kell, hogy legyen. Na. És hol kell lenni a gyűrűnek? Miről beszéltünk? Az ujj. Hát körülbelül. Ha. Hát akkor meg figyelj, még nekem olyan vastag az ujjam, hogy nagyon-nagyon meg fogom csinálni. Figyelj, várjál, már mindig egyszer. Állítsd. Mire szeretnéd? Nagyon szeretnéd? Nagyon. Figyelj. Hol a gyűrű? Na hol a gyűrű? Na de hol van? Hát hol van? Azt a vizet kurva élet. Ezt nem hiszem. Nem hiszed, mi? Pedig ott van. Nézd meg, ott van. Ott van. Gyönyörű az én ujjamon, nem? Hát nézd hol meg, legyen, hát. milyen jó mutat itt. Nézd meg, milyen jó. Úgy, na nézd meg. Azt a... Tudod, lehet, hogy na jó. Én ott végeztem a Gábornál, itt a Kóépariban. Én ott végeztem.